Most a mozgásról a felvételét szeretném bemutatni. Ehhez először elindítom a programot, itt egy ablakot látok, ez a program fő ablaka. Ha ebből kilépek, az egész programból is kilépek. A bal szélső gomb a mozi ablakát nyitja meg, egy automatikusan létrehozott mozi van benne. Ha belemegyek a beállításaiba, képfelbontást, képoldalarányt, vetítési sebességet lehet a kijelölt mozira beállítani. A jelenetek gombnál, mint egy alkönyvtárban, kijelölt mozi jeleneteit láthatjuk. Létrehozok egy új jelenetet próba néven. Ha belemegyek, itt látom az expozíciós listáját, ami jelenleg üres. Az expozíciós lista sorai a képkockák, és a függőleges oszlopai a rétegek. A bal szélső réteg a legalsó, és a többi ezután következik, sorban takarják az alatta lévőket. Ezután belemegyek a felvétel ablakba, itt a képek fül legyen kijelölve és a felvétel gomb, ekkor vagyok benne a kamerás felvétel módban, kijelölöm az eszközt, amivel fölveszek, ezt egyszer kell csak megcsinálni a legelején. Itt látom a kamera képét, én itt előkészítettem egy kis jelenetet, amit most föl fogok venni. Ott az elem sorban beállítható a rajz neve, amit le fogok fotózni. Fotózás gombot megnyomva lefotóztam. Következő gombbal mehetek tovább a következőre, látszik, hogy létrehozta az A2 nevű rajzot. A bélyegképek bekapcsolásával ott kicsiben láthatom is a fölvett képeket. A fotózás gomb mindig azt a nevet fotózza le, ami az elemmezőben van, a következő pedig a növekménnyel megnövelt sorszámú következő rajzot. Ez azért jó, mert így, hogyha mondjuk a kezem belógott, amikor lefotóztam valamit, a fotózás gombbal akárhányszor újra fotózhatom, a következő gombbal pedig mehetek tovább a következő képre. Aztán lefotózom sorban a többi rajzot is, következőt, A4, A5, A6, A7 és A8. Ha fölvettem a rajzokat, kilépek ebből az ablakból, és ezután beírhatom az expozíciós listát. Ezt a legegyszerűbben úgy tehetem meg, hogy ha kijelölöm itt a jobb oldali listán a rajzokat, és a beillesztés gombbal beírom a listába, annyi kockára fogja az egyes rajzokat beírni, ami itt a lépés közmezőben be van állítva. A lejátszás gombbal rögtön meg is nézhetem, amit csináltam. Az expólista kitöltésére nagyon sokféle mód van, beírhatjuk kézzel is a neveket, egyszerűen kezdjük el gépelni a rajz nevét, és az Enterrel mindig a lépés köz lépi lejjebb, és írja be a listába kurzortól. Hogyha üres nevet írunk be, az üres képkockát jelent, kijelölhetjük így egy részt a listában, és a beillesztés gombbal illeszthetjük be. Ennek az a trükkje, hogy ilyenkor ott az elemmezőben egy perjel van, ha ez található abban a mezőben, akkor utolsó kijelölést fogja beilleszteni, különben pedig az ott lévő nevet. Tehát például, ha kijelölöm ezt a részt, akkor a beillesztéssel beírhatom oda. Vagy például kijelölöm az A3-as rajzot, akkor ott az elemmezőben annak a neve látszik, a beillesztés gomb, akkor az A3-ast illeszti be, és mivel ki volt jelölve a listában egy rész, ezt az egész szakaszt fölülírta az A3-as rajzzal. Egyébként pedig annyi kockára illeszti be, ami a lépés közmezőben található. Most gyorsan kitörlöm ezeket a változtatásokat, visszaírom az eredeti sorrendet, és a mentés gombbal eltárolom a jelenetbe. A felvétel ablakban is található egy ilyen jelenetmentés gomb, így nem kell az ablakból kilépnünk, hogy a felvétel közben biztonság kedvéért el akarjuk menteni a jelenetet. Ha kilépek, a jelenet ablakban bármikor ezt visszatölthetem és tovább szerkeszthetem. A mozgásokban javításáról szeretnék egy pár szót még ejteni. Nem mindig sikerül a jelenet elsőre, előfordulhat, hogy utólag rajzokat kell beletenni, vagy megváltoztatni, vagy az expólistát kell átírni. Hogyha bejelölöm ezt a kis pöttyöt itt a jelenet előtt, ez a pötty, ez mindig átmegy a legutolsó változatba, ezzel csak a megjelölt jeleneteket kapcsolóval be tudom a listát úgy állítani, hogy csak azokat a jeleneteket mutassa, amik a legfrissebbek, az előző verziókat ne. A másolatot úgy készítem el, hogy a nevéhez hozzáírok mondjuk egy verziószámot, és ezzel a megkettőzés gombbal lemásolom. Belemegyek a jelenetbe, itt tehát benne van az összes korábbi rajz is. Bemegyek a felvételbe, és most vissza kell állítanom azt a kamera helyzetet, ami eredetileg a fölvételkor volt. Ezt az A4-es rajzot cserélem ki a jelenetben, ehhez fölrakok még egy olyan rajzot is, ami nem változott, és ide a fölé mezőbe beírom ennek a nevét. Ekkor ez egy overlayként rajta lesz a képen, és segít abban, hogy visszaállítsam az eredeti kamera helyzetet. És most a zoommal ránagyítok annyira, hogy fedje a két rajz egymást.
Ezen a kamerán nincs kézi zoommal sokkal könnyebb ezt visszaállítani, de így nagyjából azért sikerült, és ezután akkor le tudom fotózni a megváltozott rajzot. Ezt kijelölöm, és a fotózással újra fotózom. Ezután visszamegyek az expo listához, és a lejátszásnál le tudom ellenőrizni, hogy milyen lett az új mozgás. Az expo lista időzítéséről szeretnék még néhány szót szólni. Ugye a lépés köznél van megadva az, hogy hány kockánként írja be automatikusan az expo listát, de lehet ezzel a plusszal és a minusszal is változtatni az időzítésen, hát kockákat adhatok hozzá, vagy vonhatok ki a egyes fázisokból. Ez a numerikus billentyűzet plusszal, minusszal is végezhető. Különböző beszúrási üzemmódok vannak, erre példaként ide beírom az A5 mellé a másik rétegre az A2-es rajzot. Ha beszúrás módban vagyok, akkor az alatta lévő rajzok azok lejjebb tolódnak mindig. Vannak még ezek a szinkron módok, azt tudják, hogy az egymás melletti rétegeket együtt lehet mozgatni, így a rétegek közötti szinkronitás az megmarad. Most visszaállítom, és elmentem a jelenetet. Most itt a próba 2-t írta fölül. Még a többi gombról nem sokat beszéltem. Ez a szerkesztő, ez egy olyan üres jelenetet nyit meg, ami nincs elmentve sehová, tehát ezzel vigyázni kell, hogyha nem mentjük el, és kilépünk belőle, akkor ennek a tartalma elvész. Ennek ellenére ez ilyen egyszerű, gyors tesztekhez ez kiválóan alkalmas. A vetítő lista moziban lévő jeleneteket ebbe beletehetjük. Lehetőség van arra is, hogy a jelenetek közé különböző áttűnéseket, illetve átlapolásokat tegyünk, de is játszhatjuk őket együtt, itt lehet látni, hogy 2 jelenet egymás után lejátszódik. A rólam ablakról már volt szó, és a kilépéssel pedig az egész programból kiléphetünk. És itt a vége. Köszönöm a figyelmet!